ERFO Nonprofit Kft. Fő tevékenysége alapvetően maga a foglalkoztatás, tehát a rehabilitációs célú foglalkoztatás, az alapítónk szerint is ez a fő tevékenységünk, egy közhasznú Nonprofit Kft. Vagyunk. Egyébként meg a rehabilitációs foglalkoztatás, az különféle tevékenységek révén valósul meg. Ezek ipari tevékenységek. Elsősorban nyomdai tevékenységet végzünk, itt Budapesten ez a hagyományos tevékenységünk, aztán emellett van a bőrdíszműves tevékenység, van egy bőrdíszműves üzemünk szintén Budapesten, és a varodai tevékenység. Ez a három ipari tevékenység az, ami hagyományosan az ERFO-nak a tevékenysége. Későbbiekben ez kiegészült Szegeden, illetve Sándorfalu telephelyeken cirokseprő készítéssel, és egyéb csomagolási és összeszerzési tevékenységgel, ami szintén van itt Budapesten is, meg Szegeden is. Mohácson és Pécsen van hengerelt és hajtogatott papírárujártó üzemünk, szalvéták, kéztörlők, papírzseprendek és hengerelt papíráruk, illetve ott is van varodai tevékenység, illetve ezek a könnyű kézi munkát jelentő csomagolási és szerelési munkák vannak még. Ez Budapesten is, Szegeden is és Pécsen is van, hiszen nagyon sok olyan megbázott munkaképességű ember van, akinek ez a könnyű fizikai kézi munka felel meg a leginkább a rehabilitációban. A dolgozóink túlnyomó része megbázott munkaképességű, 90% körüli a megbázott munkaképességű dolgozók aránya. Jelenleg a szám 1440 fő, és az összes megbázott munkaképességű dolgozót mi ipari környezetben foglalkoztatjuk, ami azt jelenti, hogy vagy valami egyszerű, vagy egy bonyolultabb technológiával kapcsoljuk össze az ő kézi munkájukat, és előbb nem említettem, de van egy műanyag üzemünk is, ahol Pécsen, ahol műanyag granulátumból állítunk elő fóliákat, zacskókat, ilyen háztartási zsákokat, takarófóliákat és egyéb ilyen termékeket, és ugye itt is van egy nagy üzemi magas technológiai tevékenység, ami kiegészül egy ilyen kézi hajtogatás, konfekcionálás, szintén gépi konfekcionálással, tehát kombináljuk a kézi munkát a ipari gépi technológiával. Dolgoznak a munkatársaink, vannak 4-6, 7 órában és 8 órában dolgozó munkatársak. Ez egyrészt a megrendelői igényektől is függ, hogy mekkora kapacitást igényel a tevékenység. Ezt megelőzi egyébként a foglalkozási egészségügyi vizsgálatból, illetve az orvosi rehabilitációs vizsgálatból eredő véleményen alapuló munkaidő beosztás, tehát ez meghatározza, hogy hány órában dolgozik egy ember. Ez a foglalkozási egészségügyi orvos dönti, illetve már a rehabilitációs szakvélemény is rajta van, tehát ez alapján is eldöntjük. A dolgozóinknak a túlnyomó része az 6 óránál többet dolgozik egyébként, tehát nálunk az átlagos munkaidő az 6 órát meghaladja jelenleg. Ugye ugyanúgy, mint minden más cégnél megvan a normális kiválasztás. Hirdetések útján szoktunk keresni, főleg szakmunkákat keresünk hirdetések útján, munkatársakat, ahol nehéz egyébként találni, például a varodai tevékenységre, vagy papíripari gép mellé, hogyha keresünk szakembereket. Nagyon sokan érdeklődnek különben a telephelyeink környékén, nagyon sok az álláskereső. Munkaügyi központokkal vannak megállapodásaink, rehabilitációs járadékos munkatársak tekintetében. Ugye jelenleg van egy olyan eljárás a munkaügyi központoknál, ahol együttműködési megállapodást kötnek a megválasztott munkaképességű álláskeresővel, és a megállapodással rendelkező munkáltatók felé közvetítik őket, tehát a munkaügyi központok szoktak hozzá küldeni, illetve vannak olyan non-profit szervezetek, munkaerőpiaci szolgáltatást nyújtó non-profit szervezetek, amelyek szintén küldnek hozzánk jelentkezőket. A felvételi folyamatnak az egyik legfontosabb része a foglalkozási egészségügyi vizsgálat. Itt Budapesten egy nagyon jó felszerelt foglalkozási egészségügyi rendelőnk van, egy alapos vizsgálaton megy keresztül mindenki, 3 szakorvos is dolgozik nálunk a központunkban, és egyébként minden nagyvárosi és vidéki telephelyenken is egy foglalkozási egészségügyi szakorvos vizsgálja meg a dolgozókat. Ez egyébként sokban nem különbözik egy normál munkahelyen, ugye Magyarországon a foglalkozási egészségügyi tevékenység egy jó szabályzat, tehát minden munka nagyon fontos, hogy
orvosi vizsgálatot követően kerüljön be a dolgozó. Nálunk annyi a különbség, hogy vannak rehabilitációs munkatársak, akik bekérnek minden olyan adatot a dolgozótól, ami fontos lehet a foglalkozási egészségügyi vizsgálatok szempontjából, főleg az orvosi rehabilitációs papírokra gondolok itt, és akkor az alapján történik meg a vizsgálatnak az elkezdése, a bonyolítása. A legfontosabb az eredményesség szempontjából nálunk az, hogy egyáltalán megvalósul a foglalkoztatás, tehát hogy megváltozott munkaképességű emberek tartósan tudnak dolgozni. Tehát a tartós alatt azt értem, hogy nem hagyják ott a munkahelyeket egy-két vagy hét vagy hónap után, és a megfelelő munkahelyet találjuk meg az egészségi állapotuknak, meg a pszichoszociális helyzetüknek megfelelően. Tehát, hogy ez már eredmény. Az is eredmény, hogy valaki tartósan tényleg tud dolgozni, tud fejlődni, tehát akár egy egyszerű folyamatból kilépve egy bonyolultabb folyamatot tud végezni, vagy akár egy olyan betanított tevékenységet is végezni, ami már majdnem szakmunka, vagy az is nagy eredmény, hogyha valaki mondjuk az eredeti szakmájában tud dolgozni, csak ugye itt egy sokkal befogadóbb és megértőbb környezetben dolgozik, mint mondjuk a versenyszférában. Eredményesség alatt ugye azt is értjük, hogy azért a foglalkoztatáshoz járó támogatás mellett ugye nekünk bevételre is szert kell tenni, mivel a támogatás ugye az nem fedezi a költségeinket, meg nem is az a célunk, hogy egyáltalán csak fölemészünk a támogatást, hanem mi ezekkel a termékekkel valamilyen értéket szeretnénk létrehozni. És ez nagyon fontos a dolgozók számára, hogy itt olyan termékeket állítunk elő, ami tényleg hasznos és megjelenik a polcokon. Tehát ebből mi hatalmas nyereséget nem fogunk szert tenni, sőt, igazából nyereségünk sincsen, hanem ami eredményünk van, azt mindig visszaforgatjuk a tevékenységünkre, tehát magára a foglalkoztatásra, ebből fejlesztjük a technológiánkat. Ami nagyon fontos az, hogy mindenki érzi azt, hogy itt egy gazdasági értelemben értéket állít elő mindenki. Függetlenül, hogy ez egy papír, az egy női bőrtáska, vagy egy szép könyv, amit nyomtatunk itt. Nagyon fontos minden munkát megtartani, mert azáltal mindenkinek a munkahelye sokkal stabilabb, ha van megrendelés. Viszont vannak olyan helyzetek, amikor azt kell mondani, hogy itt most mindenkinek össze kell szednie magát és dolgoznia kell a üzemvezetőktől kezdve a kézi munkát, a gépi munkát végző embereknek. Itt viszont akkor noha mi a piacra is dolgozunk, azért a megrendelőket is figyelmet is fel kell mindig hívnunk arra, hogy tudjuk, hogy őket az nem érdekli, hogy ez a termék hogyan készült el, őket a mennyiség, a minőségére, meg a határidő, de azért azt vegyék figyelembe, hogy mi nem tudjuk széthajtani a dolgozóinkat. Tehát mi nem azért foglalkoztatjuk őket, hogy profitra törekedjünk, ez önmagában a foglalkoztatás a cél. Általában különben a megrendelők figyelembe veszik, megérték. De ez persze azért is van, mert hogy elvárják azt a minőséget, amit adunk és nekik. Ugyanúgy, mint bármilyen más munkahelyen, valaki kevésbé szeret dolgozni, valaki kevésbé koncentrál, pedig tudna. Ez a korábbi munkaszocializációtól, meg az életétől és meg hozzáállásától, de olyan nem fordul elő, hogy valakit az alacsony teljesítménye miatt esetleg hátrány érni, és hogy elküldenik a munkahelyről. Tehát, hogyha valaki az egészségi állapota miatt, vagy a munkaképessége miatt nem teljesít, az megtalálja a megfelelő helyet. Tehát a foglalkozási egészségügyi orvos megállapítja, hogy ő itt dolgozhat, akkor megtalálja a megfelelő helyet számára, hogy dolgozhasson. Nem olyan egyszerű munkát találni, ezért vannak olyan hónapok, amikor százalékokban is nehezen kifejezhető a fluktuáció. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy azok a dolgozók, akik önszántukból lépnek ki, nem időskori nyugdíjba mennek, önszántukból lépnek ki, azoknak a száma rendkívül alacsony, tehát én 1-2% van. Nincs olyan tevékenység, termelési vagy szolgáltatási tevékenység, ahol ne lehetne együtt dolgozni fogyatékos emberekkel. Tehát az vélemény szerint olyan nincs, hogy van olyan tevékenység, amiből azt lehet mondani, hogy kizárjuk, hogy itt fogyatékos emberek dolgozzanak. Mindenhol tud fogyatékos ember dolgozni, csak a megfelelő támogató technológiát és a humán szolgáltatást kell mellé tenni. Tehát, hogy mindenhol lehet foglalkozni megrázó képességű embert, ez lenne a legfontosabb. Ez az üzenet szerintem a munkálatok részére is nagyon fontos lehet, másrészt meg azoknak az embereknek is, akik állást